Sziasztok, itt vagyunk. Hello, sziasztok, Móricz vagyok. Móriczal vagyunk itt. És hogyha Móric eltalálja ennek a cipőnek az árát, akkor megkapja ingyen ezt a pólót. Szerinted mennyibe kerülhet ez a cipő? Teljesen Ez úgy. egy Dunk, ugye? Ez egy Dunk. Eddig hibátlan vagy. Tehát, 52.990. na jó, kapsz még egy esélyt, mert ez egy kicsit fölé ment, egy kicsit lejjebb. Fölé? tippelnék. Roberto Baggio, the saviour of Italy throughout this tournament. He's missed it! 37.990. Sajnos nem találtál, viszont annyira jó szívű gyerek vagyok, hogy még így is kap valamit. Na várjál. Na jó. Kapsz egy ilyen kártyát. Várj, ezen a Kicsit kártyán. büdös. Hát igen, már seggembe húz. What? Ezen a kártyán, ha megfordítod, rajta van egy QR kód, Igen, látom. meg egy rendes kód, amit én írtam rá kézzel Igen, tollal. látom. Ha ezt a igen. kódot leírod nekem Instán, akkor bármilyen cipőből, ami az oldalon van, 5000 forint kedvezményet jelent. Ez csak neked, csak most Jól már. van, Csak jól van. neked. Jól Nagyon van. szépen köszönjük, hogy Én megálltál, köszönöm szépen. és majd focizunk. Jó, És kövessetek be Léci TikTokon, Léci. Jó, ez jó lesz.